Na nézzük, egy kis kulisszatitokkal indítok, ugyanis már a beszélgető partneremmel egyszer leültem egy ilyen riport formájában, de sajnos tragikus lett a tartalom minősége. Még nem vagyok felkészülve erre, hogy ilyen fantasztikus podcasteket készítsek, de úgy alakult, hogy az Arena Plázában, a T-Mobile Telekom üzletben van egy ilyen kis podcast stúdió, és innen fogjuk most fölvenni az anyagot. Úgyhogy köszönöm szépen Milánnak, hogy másodjára is elvállalta ezt a remek beszélgetést. Én köszönöm másodjára is a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat. Beszélgető partnerem Wojtek Milán, akit ismerhettek a Hozamvadász című nagyszerűnek mondható YouTube csatorna jóvoltából, és arra gondoltunk, hogy pénzügyi témakörben fogunk egy keveset beszélgetni. Köszöntelek itt a stúdióban. Szia, Andris! Na, az első lépések, egy könnyed bemelegítés, honnan jöttél, hol élsz, néhány infó rólad, hobbit, környezeted, amit szeretnél így előjáróban megosztani. Hát kérlek szépen, Csillagjegyem halak. Hát ezt remélem, hogy mindenki megjegyezte. Egy Besmé nevű kis faluból érkeztem Budapestre, most már itt élek lassan 12-3 éve, nem is tudom pontosan. Mire vagy még kíváncsi? Azt hiszem, hogy egy ilyen nagyon rövidre gondoltam én a bemutatkozást. Így van. Jelenleg egyébként mi a foglalkozásod? Mit dolgozol, amikor nem podcast stúdiókban üldögélsz? Hát zenéproducer vagyok most már lassan 2 évtizede. Ahogy így elsőre rád pillantok, nem azt látom, hogy egy olyan 60 éves aggastyán lennél, hogy 20 év zenei ipar mögötted, ezt nehezen tudom összetenni. 12 évesen kezdted, vagy? Egyébként majdnem, tehát ilyen 17-8 évesen kb. Ó, elképesztő. És hogyan jön ez az emberben, hogy zenei producer akarok lenni? Hát ilyen klisés dolgok, hogy szerettem a zenét minden formában, és akkor gondoltam, hogy megpróbálom, hogy milyen azt csinálni, nem csak hallgatni, és hát aztán utána elfajultak a dolgok. Ezzel kapcsolatosan, vagy akár nem ezzel, külföldön voltál húzamosabb ideig, illetve a jövőben mondjuk szeretnél kint élni? Húzamosabb ideig nem voltam külföldön, de mindenképpen szeretnék külföldön élni. Jó, melyik régió, hát földrész? Ázsia nagyon vonz. Egyébként az ottani emberek mentalitása, az úgy érzem, hogy nagyon, nagyon közel áll hozzám. Melyik mentalitást ragadnád ki? Hát ez a nagyon nyitott, barátságos légkör. Most itt nem Japánra gondolok elsősorban, hanem inkább Dél-Kelet-Ázsia, ami úgy kifejezetten megfogott engem, így mentalitásba és attitűdbe. Jó, rá is kanyarodunk egy kicsit ezekre a pénzügyi szörnyűségekre. Először mesélj a környezetedben lévő személyekről, emberekről, mennyire nyitottak a pénzügyekre, hogyan veszed észre így a barátok vagy a kollégák tekintetében? Olyan közepesnél talán kicsit jobban nyitottak a dolgok iránt. Hát amikor ugye volt ez a nagy állampapír boom, akkor az nagyon érdekelt mindenkit, meg a 2021-es kriptó csúcs idején, akkor elég sokan beszéltek erről a témáról. Így nagyjából ennyiben kimerül az érdeklődés. Szerinted egyébként miért van ez, hogy jellemzően nem annyira pénzügyileg tudatos a társadalmunk? Talán ennek ugye történelmi okai is lehetnek, hogy eleve a társadalom mostani állapota is nem annyira jellemző az, hogy az emberek félre tudnak tenni, és azon kezdenek el vakarózni, hogy akkor mit kezdjenek a félretett pénzzel, hogy ne inflálódjon el, ne veszítsen a reál értékéből. És aki meg esetleg véletlenül belecsöppen a pénzügyek világába, az többnyire megégeti magát, és akkor onnantól kezdve futótűzként terjednek a városi legendák, hogy ki hogyan vesztette el a kapát, kaszát, tanyát. Így van, és főleg, hogyha a tőzsdéről van szó, akkor kifejezetten veszélyes víznek. Nagyjából a szerencsejátékkal van egy lapon emlegetve többnyire, ami egyébként sajnos igaz is az átlag kisbefektetőre vagy kiskereskedőre. Így van, is alapja ennek, ezért ilyen kettős ez a dolog. Szerinted a befektetések azok jellemzően inkább férfias dolgok? Alapvetően nem, de valahogy így alakult ki a dolog. Valószínűleg ennek is ilyen történelmi okai vannak, hogy a nők ugye otthon vannak, főznek, gyereket nevelnek, stb. A férfi megkeresi a pénzt, és akkor minden, ami a pénzügyekkel kapcsolatos, az nyilván a férfinek a dolga valamiért. Ez így alakult ki, de valószínűleg ez változni fog a jövőben. Szoktál egyébként ilyen pénzügyi csoportokban olvasni, posztolni, garázdálkodni? Csoportokban nem igazán, a Twitteren vagyok aktív, főleg egyébként. És ott milyen néven is? Ott a saját polgári nevemen vagyok aktív konkrétan. Ja, tehát nem hozamvadászkodol. Hát nekem onnan nőtt ki ez a vonal igazából, hogy a Twitteren. Miért lett hozamvadász? SEO igazából. Ennek ilyen prózai oka van. Próbáltam valami olyan kulcsszót keresni, amit jó helyen fog dobálni a YouTube, és nincs rá nagy verseny még per pillanat, és
nagyjából ezt is sikerült is meglovagolni. Nagyon tudatos választás akkor. Igyekszem a brandépítésre figyelni valamennyire, már amikor még odafigyeltem, mert sajnos kicsit elhanyagoltam a csatornám az utóbbi Igen, ez lett időben. volna a következő kérdés, hogy állunk ezzel most jelenleg. Igen. A SEO szinte kiállt, hogy még akar tartalmat feldobálni. Mindenféleképpen egyébként, mert én ezt élvezem, tehát hogy nekem ezzel nincsenek üzleti céljaim, én ezt így hobbiból csinálgatom. Szeretnék visszatérni a rendszeres tartalomgyártáshoz. Ígérni nem nagyon tudok semmit sajnos, inkább nem ígérek, mert az rosszabb, hogyha ígérek valamit, és nem tartom be. Akkor legyen meglepetés, hogy mikor jön a következő? Igen, de mindenféleképpen vissza fogok térni, addig pedig ebben az évben. Igen, addig pedig a Twitteren viszonylag aktív vagyok. Ott aktívabb vagy. Jó, mondjuk egy képet, vagy egy kisebb tartalmat talán könnyebb. 2 sort kiszórni az internetre, az mindig gyorsabb valahogy, mint igen. videót, de ezt te is nagyon jól tudod. Igen, mintha lenne rálátásom, igen. Azt mondják egyébként, hogy a befektetésekhez pénzt kell, sok pénz. Mit gondolsz te erről? Hát sok pénz nem kell, de el lehet kezdeni kicsibe, és ugye a kamatos kamatnak az elve, a hógolyó hatás, az nagyon jól működik. Úgyhogy kicsibe is érdemes elkezdeni, főleg, hogyha valaki fiatalabb, akkor nagyon durván össze tudnak adódni a hozamok idővel. Úgyhogy te mikor kezdted? Senkit ne tántorítson el. Én kérlek szépen 2020, a Covid idején, amikor 2020, hát nem volt egy olyan nagyon... És utána gondoltam, hogy rég. Akkor igen, onnantól indultak a pénzügyi tudatosság irányába tett lépések. Még ezt megelőzően egyébként volt olyan, amit ilyen első befektetésnek lehet nevezni, ilyen, hát én különösebben nem átgondolt, csak így rábögtél valamire, és az lett az első, arra esetleg emlékszel? Pénzügyi termék az nem volt, de tulajdonképpen bármi, ami munkaeszközöm, az egy befektetés volt, hogyha úgy nézzük közvetve, de úgy pénzügyi termék, vagy bármilyen más ilyen kifejezett befektetési célra vásárolt dolog, az nem volt. És amikor ez a Covid környéki befektetési hógolyó elindult, akkor mi volt az az eszköz, amit úgy gondoltál, hogy igen, te azzal fogsz elindulni, és milliómosságig meg sem állsz? Úristen, mintha magamat hallanám. Hát ez a kriptó volt, kérlek szépen. Kriptó? Egy nulláról. Persze, semmi rizikó. Nulla. Persze, így van, reggelre Van Lambo, ugye? Jó. Hosszas kutatás azért megelőzte, nyugtass meg. Nem, természetesen nem, mint bárki, aki így először belecsöppen ebbe a dologba. Viszont az első nagy megégetésnél utána volt az, hogy jó, akkor hátralépek 2, és akkor valószínűleg ezt is lehet okosabban csinálni, és akkor elkezdtem kicsit kiművelni magam annyira, hogy úgy érezzem, hogy biztonságosan tudom rizikózni a megkeresett pénzemet. A szemkezet fogunk majd, mert én is így indultam, csak én a részvénypiacra tettem így bele mindent all-innal. Nagyon konzervatív vagy. Ja, igen, ne haragudj. Jó, de CFD-ben tettük áttéttel. Tehát, hogy azért... Jó, értem, oké, én kérek. Van még Zsoli kártyám, tehát ezt ki tudom. Egyébként hogyan kezdődött, vagy miért pont a kriptó? Milyen gondolatokkal mentél neki, hogy volt valami elképzelés, hogy ez miért jó egyáltalán? Semmi, igazából szembe jött a bitcoin és társai a barátok útján, és akkor úgy gondoltam, hogy na jó, hát akkor én sem maradok ki a buliból. Hát nézegettem a csártokat, hogy hát egy nap alatt ilyen 10-15-20-30%, mondom, úristen, hát csak egy napra kéne betenni. Hát nyilván, amikor erről hallasz, az mindig egy kontraindikátor, és hát nagyon hamar bukó lett a vége a sztorinak. Mennyi idő alatt sikerült ezeket a negatív hozamokat begyűjtened, vagy mennyi ideig tartott ez a negatív széria, úgymond? Hát begyűjteni napok alatt sikerült, utána abból visszamászni, miután ugye elkezdtem kicsit kiművelni magam, egy olyan fél év volt. Szóval azért legyünk őszinték magunkhoz, nagyon jó mínuszokat lehet elérni, nagyon rövid időt. Az nálam is egyébként, én lehet, hogy kitoltam még egy évre is, azt hiszem, ezt a negatív. Már szép dolog az önkritika, hogy tényleg így most mit hazudjunk. Hát nem, tehát hogy szerintem ezzel nincs baj. Persze. El kell kezdeni valahol. És hát mi itt kezdtük el, amiért előre is elnézést kérünk, és természetesen nem befektetési tanácsadás, abszolút ez a nagyszerű kis beszélgetés. Mi volt a motivációd? Miért kezdted el ezt a megtakarítást, vagy hát ezt a kriptó bizniszt? Hát volt el nem költött pénzem, és akkor úgy gondoltam, hogy hát valamit azért csak kéne vele kezdeni, mert hát hogyha az ott állott parkol, az elinflálódik, ugye veszít a reál értékéből a pénz. És hát ugye alapvetően a kapzsiság. Nyilván az ember zenefüleimnek. Persze, hát nyilván az ember szeretne a pénzből több pénzt csinálni, és hát akkor nagyon jó volt, hogy szembe jött ez a fantasztikus lehetőség a kriptó formájában, úgyhogy... Tökéletes. Win-win majdnem a helyzet. Abszolút, teljesen. Milyen eszközök azok, amikben jól mozogsz, amiket ismersz, kedvelsz, ilyen kedvenc területként mondanád,
Megmaradtak a kriptók ilyen szíved választottjának? A kriptó az kereskedésre maradt meg, mert nagyon jól kereskedhető, nagyon tök jó technikai csártyai vannak egyébként az eszközöknek, de befektetés az inkább a részvény és hát állampapír, ez még mindig. Tehát kriptót nem veszel úgy, hogy most megveszed, és majd egy év múlva eladod? Nem igazán. Nem igazán. És hogyha kereskedésről beszélünk, akkor azt időtávban, hogyha be tudnád lőni? Többféle idősíkon kereskedek egyébként, van ilyen 1 órás, 30 perces, az amikor éppen valami nagy mozgás van, akkor nyilván vannak ellenállhatatlan helyzetek, de vannak ilyen több hetes swing trade-ek is akár, hogyha úgy van, ha úgy látom a helyzetet. Szóval nincs egy ilyen beleerőszakolt séma, ahogy a csárt mutatja a dolgokat. Tehát ha úgy alakul valamelyik nap, akkor leülsz, látsz egy jó helyzetet, akkor kilépsz, belépsz, de van, hogy mondjuk 2 hétig rá se nézel, vagy nem is kereskedsz? Persze, stop loss beállítja az ember, akkor utána nyugodtan lehet aludni, hogyha megfelelő rizikó. És ez mióta? Tehát ez megmaradt így egész Ez megmaradt, igen. Abszolút, az íze miatt kell egyébként, mert alapvetően a befektetéshez ugye mindenki mondja, hogy türelem kell, és az amúgy egy rohadt unalmas dolog tud lenni. Főleg, hogyha mondjuk kriptóval kezdesz, és megszoktad, hogy a csárt az őrületes, hogy hogyan mozog, igen. Ha ezt egy éves hozamra ki tudnánk húzni, emelni, csak a kereskedés részét, akkor te oda milyen számot írnál? Szerintem olyan 20% körüli, de nyilván ettől nem kell megőrülni, mert... Jó, ez egyébként egy év alatt azért az még azt mondom, hogy még belefér, tehát nem ilyen havi 20%-okat nem, de szakítasz. Ez tényleg nem úgy kell elképzelni, hogy itt hatalmas összegek vannak, hanem tényleg csak az ízért. Tehát van egy kis kalandvágy. Persze, abszolút. Egy kicsit konzervatív irányba elmozdulunk. Mi a vélemény a 60-40-es részvény-kötvény felosztású portfólióról? Az egy teljesen jó konzervatív megközelítéssel lehet annak, hogyha valaki szeretne befektetni, de nem akarja magát kitenni a tőzsde teljes volatilitásának, mert azért a kötvények ugye egészen jól tompítanak ilyen szempontból, de ugye van az ökölszabály, hogy minél fiatalabb valaki, annál több rizikót lehet vállalni, és akkor ugye 100 mínusz életkor, és akkor annyi százalék lehet belőle részvény. Igen, ezek a klasszikus. Igen. Neked így néz ki a portfóliód? Nekem nagyon hektikusan változik a portfólióm. Én viszonylag ritkán szoktam így újra kiegyensúlyozni a pozíciók méretét. Nyilván valamikor valamelyik részvény elszalad, akkor ugye borulnak az arányok, de alapvetően én törekszem erre 60-40-re egyébként. Egyébként igen? Tehát törekszel arra, hogy úgy nagyjából ez így... Aha. És ebben a torta szeletben akkor a kriptó egy nagyon kis szösszenetet... A kriptót azt nem veszem a befektetési portfólium részeként, ugye, az csak kereskedés teljesen. Mi a véleményed az osztalékokról? Mennyire tartod fontosnak, mondjuk részvénykiválasztás esetén? Hát erről azért egy külön podcastet lehetne amúgy tartani, mert alapvetően... Egy pillanat türelmedet, hogyha a hallgatók úgy ítélik meg, természetesen erre van lehetőség. Ez itt nem a szponzorok keresésének a helye, de egyébként igen. Na, hát tulajdonképpen én úgy gondolom, hogy az olyan szempontból fontos indikátor eleve egy cég papírjának, hogy mondjuk a cég az mennyire gondolja azt, hogy még növekedni akar, mert általában már a növekedésben megtorpant vagy lassuló cégek azok, akik elkezdenek osztalékot fizetni. A gyorsan növekvő cégek még visszaforgatják saját magukba többnyire a pénzt, viszont maga az osztalék az egy tök jó passzív jövedelemforrás tud lenni, úgyhogy a többféle szempontból is jó. Ugye? De nálad akkor ez hogy jelenik meg? Egyelőre nem fókuszálok arra kifejezetten, még nem ért el a portfólió mérete azt a méretet, ahol most átállni csak osztalékra. Amíg méretnövelés van, addig inkább növekedési részvények azok, amiket itt preferálok. Mi az a portfólió méret, ami azt gondolod, hogy egy osztalék részvényekre kialakított portfóliót nem jó, várjál, mindjárt felteszem a kérdést jól. Sejtem, mire vagy kíváncsi, hogy mekkora méretű portfólió az, amivel egy számomra megfelelő passzív jövedelmet lehet osztani. Köszönöm szépen. A beszélgető partnerem, riporter és válaszoló. Konkrét számok nélkül én ezt nem tudom, egyéni igényektől függ. Én úgy gondolom, hogy ki milyen életszínvonalon szeretne élni, mennyire akarja azt, hogy növekedjen még a jövőben, osztalékok visszaforgatásából a portfóliója, vagy amikor már teljesen csak az osztalékokból szeretne élni. Ez mindenkinek a saját egyéni preferenciája szerintem. Hát én egy ilyen... a baladai homálynál. én szeretem a számokat. Én egyszer így nézegettem, gyűjtögettem egy ilyen különféle adatokat, és ott ilyen forintban ilyen 100 milliós összegek. Nagyjából az a belépési küszöb. Igen, tehát hogy nagyjából ilyet kell elképzelni. Igen, onnan már azért talán meg lehet élni még Magyarországon is, de ha mondjuk szeretnél
szórakozni, vagy utazgatni, és még akkor azért ennél. Vagy enni, vagy inni. Akár igen, vagy öltözködni. Jó, ez túlzás volt természetesen. Mi a vélemény az ingatlanokról, akár saját, akár befektetési célra? Ez egy tök jó befektetési eszköz, csak hát tisztában kell lenni hátrányaival, hogy nem annyira likvid. Viszont vannak olyan piaci környezetek, amikor elég jó befektetés tud lenni az ingatlan, hogyha mondjuk még akár hitellel finanszírozva is egyébként, hogyha alacsonyan vannak a kamatok. Nyilván ott ugye kicsit komplexebb a számolás, mert nézzünk el az ingatlan értékének növekedését évente, plusz, hogyha kiadásra szálljuk, már pedig miért ne kiadásra szállnánk a befektetésre szánt ingatlant, akkor nyilván azt is ugye hozzá kell a hozamhoz számolni. Ez azt jelenti, hogy neked egyébként van ilyen céllal ingatlan? Vagy szeretnél? Nincsen, de szeretnénk. Szeretném. Persze. Hát és a mostani kamat környezetet hogy ítéled meg? Már javulgat, de azért ez még nem a befektetésre ajánlott kategória. Aha. Főleg úgy, hogy van alternatíva. Szerintem jobb alternatíva per pillanat. Az mi is? Akár a részvények, bár most egészen ködösen néz ki a piac, de ez egy másik témakör megint, de alapvetően per pillanat még a részvények azért úgy gondolom, hogy jobb hozammal kecsegtetnek. Uh-huh. Nálad hány százaléknál lenne az, amikor azt mondod, hogy megérni az ingatlan? Hát, hogyha mondjuk az általad említett 100 milliós portfólió méretet beszélnénk, abba nem biztos, hogy beférne. Szerintem, de mondjuk egy 200-250 milliós portfóliónál szerintem már egy ilyen kétszobás budapesti panellakás egy tök jó. Tehát azt mondod, hogy te személy szerint 200 millióig nem is nagyon foglalkoznál akkor ingatlannal, hanem akkor ezeket meghagynád az állampapír, vagy egy kötvény és részvény. Én úgy gondolom, hogy 25%-nál nem biztos, hogy nagyobb arányban kéne lenni egy portfólióban ingatlannak. De ez az én személyes véleményem. Arra vagyunk kíváncsiak. Én közben egy jegyzetelek, minden szavad arany. Mi a vélemény a kötvényekről? Hát egy nagyon jó belépő eszköz egyébként a befektetések világában nyilván. Most is? Nem rossz. Én nem tartom rossznak. Nyilván rosszabb, mint az elmúlt időszakban, de így sem rossz egyébként. Annál jobb, mint a párnaciába tartom. Hát annál, hogy azért nem könnyű rosszabbat, vagy nem nehéz rosszabbat. Mi a vélemény a nemesfémekről, lapkákról, érmékről? Voltak esetleg, vagy gondolkozol abban, hogy a portfóliódat ilyen irányba is elhúzd? Nincsen, viszont szerintem mindenféleképpen jó, hogyha van az embernek nemesfém és nyersanyag kitettsége. Nyilván ez mindenféle CFD-k formájában működhet egyébként, de hogyha fizikai nemesfémet szeretne valaki vásárolni, az is tök jó, csak akkor ugye meg kell oldani a tárolását, meg az egyebeket, és én ezzel szintén úgy vagyok, hogy ez csak megfelelő portfólió méret felett tartom racionális döntésnek. És nálad melyik lenne a befutó? Tehát, hogy ilyen, nem tudom, arranybánya, vagy lapkákat gyűjtögetnél egy svájci bank széfjében? Hát, ha kellően paranoiás vagyok, akkor lapkákat gyűjtögetnék valószínűleg, de hogyha maradnék a részvények világában, akkor valamilyen bánya. Tehát inkább a felé. Igen. Az ETF-ekről mi a véleményed? Nagyon jó befektetési eszköznek tartom, főleg kis befektetőknek, kis portfólió mérettel, mert rengeteg költségtől lehet megszabadulni. Gyakorlatilag egy befektetési portfóliót vásárol az ember, és ahelyett, hogy egyesével kéne megvenni ezeket a részvényeket, ott van egy pakba, úgyhogy ez rohadt jó dolog. Ezt szerintem nagyon sokan tudják, és szerintem egyre népszerűbbek, de ennek ellenére valamiért ragaszkodunk az egyedi részvény kiválasztáshoz. Szerinted ez miért lehet? Biztos, hogy pszichológiai okai vannak szerintem, tehát hogy nem tudom, jobb érzés tudni azt, hogy na most én a Mekiben tulajdonos vagyok, 1/1,000,000%-ban, mint az, hogy van egy ETF-em, amiben van egy kis Meki is. Talán ezt gondolom, de nem tudok átlag Béla fejével gondolkodni. A sajátod. Én ezt gondolom. Igen, azzal fontos. De én meg nem így állok hozzá, szóval. Nálam az van, hogy én szigorúan látom azt magamban, hogy olyan képességeim vannak, hogy a következő Metát, Google-t és Teslát én így sorba. És meg fogod verni a természetesen. hozamot, tehát, hogy ez átlaghozamot. Tehát most anélkül ugye, igen, hát most, igen. Tehát, hogy érted? Persze. Van olyan eszközosztály, amely még hiányzik a portfóliódból úgy, hogy viszont azt szeretnéd, hogy bekerüljön. Hát az imént említett ingatlan és nemesfém, az mindenféle. Tehát ez lenne a kettő, amit favorizálnál. Így van. Van olyan ország vagy iparág, amely elsőbséget élvez részvény, ETF vagy kötvényvásárlásakor? Hát nálam az amerikai piac az mindenképpen. Bár most Európában is voltak egész jó belépési lehetőségek egyébként különböző cégekre, de maradtam az amerikai piacnál egész egyszerűen a brokernek a költségei miatt, hogy drágábbak voltak az európai részvényekre a vásárlási. Melyik brokernél is vagy? Per pillanat még a KBC-nél vagyok. Ez azt jelenti, hogy?
Hát, hogy jövőre valószínűleg most már a következő TBS-em azt az Interactive Brokers-nél fogom nyitni. Ez nem a reklám helye volt, de nagyon szívesen elfogadunk szponzorációkat. Igen, nagyon jó ötlet. Ugye? Átlagosan mennyi időt fordítasz befektetésekre, elemzésekre, hírekre, árfolyamokra, ilyen típusú cikkekre vagy videókra? Hát sajnos az utóbbi időben nem eleget, de ha nagyon átlagolnom kéne, akkor egy napi 5-10 perc, ami azt jelenti, hogy vannak napok, amikor egyáltalán meg sem nyitom a TradingView-t például, vagy a Yahoo Finance-t, vagy bármi más egyebet, de van, hogy elmerülök akár 1-1,5-2 órára is ezekbe a dolgokba. Főleg régebben meg több órára, amikor ugye videókat vettem fel, stb. Úgyhogy ott igen, ott el lehet cseszni rengeteg időt. Igen, úgy tűnik, én is erre emlékszem. Igen. A hírek, vagy hát legalábbis ilyen különböző elemzések, kupac, vagy hogyha mellé tesszük a grafikonok, illetve az árfolyamoknak a mozgását, te melyiket milyen arányban nézed, vagy igazából a stratégiát melyikre van kiélezve? A híreket annyiban nézem, és mondjuk akkor tegyük 1%-ra, hogyha valami nagyon durva, ilyen igazi bulváros hír van, akkor tudom, hogy na jó, ez akkor valami top szignál, vagy AI szignál volt, és kontraindikátorként használom, inkább csártok, illetve negyedéves elemzések, meg mindenféle pénzügyi adatok a cégek esetében, cashflow, stb. Hát ezek itt nagyjából így párba vannak. Igen. Fontos számodra az egyensúly megléte, vagyis a több módon való diversifikáció? Igen, de én nem az a fajta befektető vagyok, aki erőszakosan túl diversifikálja a portfólióját. Például nekem egyáltalán nincsen energetikai vállalatban semmilyen kitettségem, mert nem annyira értem a piacot. Tehát az olajnak mondjuk a csártyát, azt tudom olvasni, ott nem a reklám, de tök jó tippeket adtam meg Twitteren, és egyébként nagyon jó kereskedhető lehetőségek voltak, de alapvetően nem ismerem a piacnak a működését annyira, hogy magabiztosan befektessek, úgyhogy egy kis önkritikával él az ember, és nem diversifikálja agyon magát feleslegesen, akkor költségektől is kíméli meg magát, és akár veszteségektől, hogyha éppen nem értjük a piacnak a működését, ahol az adott cég működik. És magas vérnyomástól, mert ugye... Pláne az nagyon fontos, főleg, hogyha ugye az ember fire szeretne lenni, azt a kort meg is kell élni. Igen, ha már mindjárt lesz erre vonatkozólag is kérdés, de még előtte, milyen gyakran bővíted a befektetéseidet? Van rendszeresség benne? Itt is szintén azt az elvet vallom, hogy nincs ilyen erőszakos dolog, hogy akkor én most dollar cost average-elek minden héten, minden hónapban, vagy akármi, hanem amikor van a piacnak egy szezonalitása, és akkor alapvetően ezt célzom be, hogy többnyire ez a nyár vége, ősz eleje, ami mindig egy nagyobb dip szokott lenni a piacon, illetve tavasszal szokott lenni, úgyhogy azt, illetve köztes állapotok, hogyha valami nagyon jó lehetőség, mondjuk mindig figyelem a csártokat, hogyha valami vészjósó alakzat formálódik, vagy eldobál támaszokat valamilyen papír, akkor ott azért... Mennyi papír van mondjuk így a fókuszodban? Van egy listád egyébként, ahol így vezeted? Vagy... Hogy a viharban elem. Jó, nagyon helyesen. Van egy kedvencek lista, hogy egy már pedig valamikor akkor is a portfólióm része leszel, és nagyon nehéz kivárni, hogy jöjjön a lehetőség. De... Ez hány darab? Fú, hát most nem tudok neked pontos számot mondani, de egy olyan 8-10 biztos van. 8-10 darab? Hát azért az én kis táblázatkezelőmben szerintem egy olyan 300 cég van így felvéve, de nyilván azok közt nagyon sok olyan van, amit így rákerestem, megnéztem, és bár beírtam mellé az adott számokat, és nagyon messze állnak attól, ami számomra fontos, de ha már begyűjtöttem, akkor végül is majd így időközönként így ránézek, mert ha addigra javul a dolog, de mondjuk ami így vásárlás gyanús, egyébként nálam is az lehet, hogy egy ilyen 10 plusz környéke. Valószínűleg az lehet, hogy én már megszűröm eleve, és akkor már csak azokat könyvjelzőzöm el és kedvencezem be, amiknél látom, hogy a közeljövőben van lehetőség. Valószínű. Mennyire vagy elégedett a jelenlegi pénzügyi teljesítményeddel? Szoktad egyébként hasonlítani a portfóliód mondjuk az S&P 500-hoz? Hogy a fenében? Persze, abszolút. Nyilván, mint mindenki, én is szeretném túlszárnyalni a befektetési hozamával a piaci átlakozomot, de kritikusan azért tartok S&P 500 követő ETF-et, ilyen osztalék visszaforgatóst, amivel egyébként alapvetően túl lehet szárnyalni a piaci átlakozomot. Úgyhogy igen, nagyjából ez a célszám. És akkor a portfóliód ebben a megközelítésben mennyire van közel ehhez az indexhez? Nagyjából pariba van vele. Nem mondod. De alulról, de egy kicsivel, de pariba van vele. Nagyon szép. Jelenleg a leggyengébben teljesítő eszközöd, amely jókora mínuszban van-e ilyen egyébként, és hogyha van, akkor mi a terv vele? Százalékos mínuszban igen.
MPW. Igen. Ez valamilyen rate, ugye? Így van, így van. Az egy kicsit, de azért hosszú távon ott is egy több hónapos távlatban azért egy nagyobb felpattanásra várok, illetve a NIO, az, amit mínusz százalékban mínusz, ez a kettő legnagyobb mínuszos pozíció. És ezt szigorúan tartod már a végtelenségig? Hát a végtelenség azért nem, nyilván egy racionális stop lossot is be van állítva, de tartom, persze. Egyébként a befektetési életutatban volt olyan, ami így nagyon komoly veszteség volt, és úgy zártad, hogy bár nem akartad, de úgy érezted, hogy muszáj lesz? Hát ez a kriptós időszak. A kriptós időszak. Abszolút, persze. Részvényeknél nem volt? Részvényeknél nem. Költségekre térünk. Mennyire szükséges ez a mindennapokban, mondjuk vásárlásnál, mennyire nézed meg, hogy mi mennyibe kerül, mennyire vezeted adott esetben ezt táblázatban, mennyire tartod fontosnak? Már nem vezetem, az első időkben viszont ezt csináltam, de ezt fontosnak is tartom egyébként, hogy az ember átmenjen ezen az időszakon. Aztán persze benne is lehet maradni, de egy idő után ez így ösztönösen kialakul már egyébként. Én úgy gondolom, hogy odafigyel az ember ezekre a dolgokra. Tehát annélkül, hogy írnád? Igen. Aztán utána meg majd az élet, ahogy hozza a dolgokat, hogy mennyire tudja ezt az ember tartani fegyelmezetten, az majd is finomodik, átalakul. Említetted már a FIRE életmódot. Mit jelent ez számodra? Elérhető, értelmetlen, közömbös? Abszolút elérhető, én úgy gondolom, de azért maradjunk a realitások talaján, nem mindegy, hogy hány évesen kezdi el az ember és mekkora összeggel, mert hogyha mondjuk valaki 40-50 évesen kezdi el, akkor nem biztos, hogy a nyugdíj az annyival hamarabb el fog jönni. Ez egy nagyon jó elérhető cél, viszont azt mérlegelni kell mindenkinek, hogy akkor legyen egy arany középút, és most is költök egy kicsit, és élek, vagy 45-50-55 évesen akarok szottyat testtel körbeutazni a világon mindent, és nem biztos, hogy már olyan fizikai állapotban leszek, hogy teljesen élvezni fogom azokat a dolgokat. Én kérek elnézést a minket hallgató 40-es és 50-es korosztály. Ezt beszéltük az előző podcastban is, hogy valószínűleg keresztre leszek egy párszor feszítve a véleményem miatt, de én ezt vállalom úgy, hogy majd tényleg, amit szintén beszéltünk, de legyen ennek is most nyoma, hogy majd nézzük a feliratkozóim számát. Hogy csökken, hogy zuhan. Így van. Remélem, hogy megáll valami támaszon. Így van. Mikor találkoztál egyébként ezzel a FIRE mozgalommal? Fú, nem is tudom, egy 1,5-2 éve futottam bele Balázsnak a könyvébe Facebookon, nem is tudom, valaki... Olvastad? Nem olvastam. Mondjuk én sem, de ezt halkan mondom, mert én rendszeres látogatója vagyok a FIRE találkozóknak. Mit gondolsz a ProbaFIRE-ről? A ProbaFIRE az, hogy... Hát, hogy nem teljes, igen, hogy még egy kicsit dolgozunk, egy kicsit még aktívak vagyunk, és mellette egyébként meg lazáskodunk és jól élünk. Hát én ezt egy jó tesztnek gondolom, hogyha az ember már úgy küszöbén van a teljes FIRE-nek, mert amúgy triviálisnak tűnik, de sok ember, aki mondjuk 20-30 évig a mókuskerékben dolgozott, az nem biztos, hogy tud magával mit kezdeni, és akkor esetleg rájön, hogy amúgy nem is akarok én teljesen elmenni nyugdíjas státuszba, mert kiüresedik az életem, mert mondjuk a munkámat csak azért csináltam, hogy legyen pénzem, de alapvetően nem leltem benne örömöm, akkor ott azért jó, ha az ember rájön, hogy hát amúgy valamit kezdeni kell az életemmel. Amennyiben a pénz nem számítana, mit csinálnál a legszívesebben? Ugyanazt, amit most. Istenem, fantasztikus. Nagyon klisé, tudom. Igen. De tényleg. Van egyébként ilyen célszámod, hogy mekkora vagyon elérése lenne az ideális? Hát nyilván az előbb emlegetett portfólió méret, ugye, amiből az ember... Melyik 100 millió, a 200? Ott feljebb a... 3? Valahol 2-3 környékén, de nyilván mire az ember ezt eléri, lehet, hogy ez a szám ez nagyobb lesz, a jó ég tudja, de nagyjából az összeg az, ami szerintem egy biztonságot adhat az embernek, hogyha holnap elütnek, átmennek rajtam, stb., akkor is biztonságban vagyok az ágyból fekve a kórházban, és nem fogja kihúzni a dugót azért, mert nem tudom fizetni a villanyszámlát a kórterembe. A jelenlegi portfóliódat, hogyha így megvizsgáljuk, akkor mondjuk mennyi lehet a tőke, és mennyi lehet a hozam? Ezt méred, számolod, nézed, vagy igazából nem foglalkozol ilyen mélyen ezzel? Eleinte számoltam, meg figyelgettem, de most már úgy nem annyira figyelem a dolgot. Szerintem olyan fele lehet már a hozam, és fele a tőke. Ez egész jól hangzik. Szerinted mennyi a reális hozam egy évben? És most hozok egy ilyen kis példát. Mit gondolsz egy havonta 10%-ot kamatozó befektetésről?
Azt gondolom, hogy ki kéne hívni a hatóságokat annak, aki ezt reklámozza. Mert hogy olyan jó ajánlat, hogy őket is érdekel? Abszolút így gondolom. Erre gondolsz? Igen, és adják el a bilincset és a rendőrautót is, és azt is tegyék bele. Értem, hogy... Yeah. Én azt gondolom, hogy az S&P 500 éves átlaghozamát meghaladó hozam az már gyanakvásra adhatok ott. Alapvetően én azt tartom, egy reális, de még gyakorlatilag nem azt mutatja, hogy ez reális, de hogy ez egy reális hozam. Én is nagyjából ehhez mérek úgy nagyjából minden befektetést. Tegyük föl, adok neked 3 millió forintot, megköszönve ugye ezt a podcast adást. Mit kezdenél vele? Valószínűleg repjegyet vennék, és elindulnék Dél-Kelet-Ázsiába a mennyasszonyommal. Mind a 3 millióból? Hát lehetséges egyébként, nem zárom ki. Na jó, nem egy részét azért valószínűleg befektetném. Mit gondolsz, mi a sikeres befektetés titka? Türelem. Ez az egy. Utánajárás, tudatosság, az önfegyelem nagyon fontos. Az érzelmek ne ragadjanak el minket. Ó, Istenem, amikor elkezdtem, igen. mennyi önfegyelem volt. Sem mennyi. Igen, nagyjából. De hát, hogyha az ember kellően menedzseli a rizikót azzal, hogy mennyit fektet be, ugye közhelyezés, de ne fektess be többet annál, mint amit gond nélkül elveszíthetsz, akkor lehet. Jó, azt azért szerintem nehéz belőni, hogy mi az az összeg, amit el lehet így úgymond veszíteni. Persze, ez változó. Mennyi dolgozol egyébként egy héten? Ez egy nehéz kérdés, mert nagyon hektikusak a munkanapjaim. Nem tudom, szerintem olyan átlag olyan 25-30 órát talán. Azt én szimpatikusnak gondolom így elsősorban. És jövőben mennyit szeretnél dolgozni? Valószínűleg most egy kicsit rákapcsolok a dologra egyébként, mert most nagyon elkényelmesedtem, de hát ugye ez a vállalkozói létnek a szépsége, áldás és átok, hogy amennyit dolgozol, annyit keresel. Úgyhogy igen, most valószínűleg. Mennyire volt nehéz ezt megszokni? Nem volt annyira nehéz, inkább azt volt nehéz leszabályozni, hogy annyit dolgozok, hogy legyen mellette életem is, mert egyébként nagyon hamar be lehet csúszni az előbb említett dolog miatt, abban, hogy napi 14-16 órát dolgozik az ember, és ez akkor is teher, hogyha szereted, amit csinálsz, és a saját vállalkozásodat építed, ami kvázi a te teremtményed, és jó látni, hogy növekszik, és szépül, de nem minden áron. Szabadidődben mit csinálsz? Van olyan tevékenység, amivel úgy érzed, hogy kikapcsolódsz? Edzés. Szeretek utazni nagyon. Igen, azt a tájföldes vonalról, vagy az ázsiai utazás vonalról, minthogyha. Igen, hát nagyjából ez. Mit mondanál most azoknak a podcast hallgatóknak, akik bizonytalanok, vagy most indulnának el ezen a pénzügyi úton? Én azt gondolnám, hogy ezt nem fogja senki megfogadni, de hogy először könyvet vegyen, és ne részvényt. Kizárt dolog, hogy ez járható út. Tudom. De egyébként nem is baj, talán az emberek meg kell égetni magát ahhoz. A legtöbb ember a saját hibáján tanul. Így van. Egyébként ez... példa vagyok, nem szégyellem bevallani. Nagyon, nagyon tisztelem és becsülöm azokat, akik először tudatosan állnak neki, és nem rizikóznak egy forintot sem, mielőtt kitanulnák a dolgokat. A témában milyen YouTube oldalakat követsz itthon, és vagy külföldön? Mondjuk 3 szemét oldalt, hogyha mondanál. Hát itthon természetesen az Extreme Portfolio. Kihagyhatatlan. Ezt semmiképp se hagynám ki. Bence Balázs videóit szoktam egyébként nézni. Ezt az előző felvételnél nem mondtam, de aztán eszembe jutott. Nem is értem, hogy hagyhattam ki. De jó, hogy csináltunk még egy felvételt. Ugye? Egyébként. Aztán itthonról szerintem más nem. Külföldi YouTube csatornákat, talán a Green Star Tradinget, nem tudom, ismeri egyáltalán bárki rajtam kívül. Nagyon sok külföldi tartalom van, és talán az a buktatója ennek, hogy 1000 meg egy tartalomgyártó van a témában, igen, és valószínűleg kevés a keresztmetszet. Igen. Meg hát eleinte nagyon sokat néztem, ugye a Csák bácsi videóit, a Fast Graphs, úgyhogy azt mostanában hanyagolom, de alapvetően inkább a Twitteren nézelődök. Hogyan jött az ötlet, hogy elkezdj YouTube-on te is tartalmakat készíteni? Hát szintén az emlegetett Twitter, ahol először kiszórtam az ötleteimet, gondolataimat, de csak saját magamnak egyébként egy ilyen logfájlként, hogy na jó, akkor volt egy ötletem, és akkor nézzük vissza, hogy működött-e. És akkor valahogy is felkapták a sztorit, és akkor lett a 1,5-2 év alatt 8000 követőm, mert úgy működtek az elképzeléseim, és akkor elkezdtem makrogazdasági elemzéseket is kipakolni, azok is egész jól bejöttek, ugye itt a kamatemelések, stb. És akkor úgy gondoltam, hogy hát akkor nézzük meg a magyar vonalon, hogy
az én gondolatmenetemre mennyire fogékony a magyar közönség, és hát úgy tűnt, hogy egyébként egészen, úgyhogy egy kicsit bánom is, hogy így elhanyagoltam azt a kis csipet csapatot, aki összejött a videóim alatt, mert egyébként nagyon szerettem ezt a közösségépítő erejét is ennek a dolognak, úgyhogy mindenképpen visszatérek a YouTube-ra. Hogyha már kétszer elhangzik, az már jelent valamit. Még egy ilyen kérdés jutott eszembe, hogy csak a hangodat adod ehhez a tartalomhoz? Én úgy gondolom, hogy nekem ez így komfortosabb, nem azért, mert nem vállalnám fel az arcom, hiszen egyébként a saját nevemmel vagyok Twitteren is fent, saját profilképpel, csak a videóknál úgy érzem, hogy a magyar közönség, és ez most nagyon csúnya hangzik, de a magyar közönség hajlamos személyeskedni, hogyha valami neked nem tetsző dolgot látsz, akkor az a szemüveges hülye gyerek azt mondta, hogy néz ki a szakálla is egyébként. Ugye, erre viszont nekem nincs szükségem. Tehát én ezt tényleg hobbiból, élvezetből csinálom, nem vagyok köteles eltűrni az ilyen személyeskedő megjegyzéseket, úgyhogy ennek elejét veszem is. Nem szokott érkezni ennek ellenére ilyen személyeskedő üzenet, hogy azt mondtad, hogy és az nem is képzeld el, hogy nem, pedig egyébként azért van egy minimális beszédhibám, és még abba se kötött bele senki, úgyhogy nagyon furcsa. Kérem jelezze az, aki észrevette. Sőt, a legutóbbi, a mennyasszonyom valószínűleg be fog írni a komment szekcióba, de hogy tényleg még ebbe sem kötött bele soha senki. Sőt, a legutóbbi videóimat már úgy tettem ki, hogy vágatlanul és tele volt őzéssel, meg nyögésekkel, meg mindenféle sóhajokkal, hatásszünetekkel, és még abba se kötött bele senki. Szóval amúgy ez tök pozitív. Nagyon jó. Lehet, hogy előbb-utóbb az arcom is felvállom, nem tudom. Wow. De az korhatáros tartom. Majd úgy készülünk akkor. Ajaj. Jó. Csak egy ilyen kuszak kérdés. Szerinted mi hiányzik az Extreme Portfolio csatorna oldaláról? Vagy milyen tartalmat látnál te ott? Én teljesen komplexnek látom a csatornát. Nem látnék semmi pluszt ennél többet. Ennél már nem lehet többet? Sőt, már kevesebbet kell. Én azt gondolom, hogy talán, hogyha igazán commerce akarsz lenni, akkor még kevesebbet is. Az emberek talán nem annyira vevők, ennyire részletes elemzésekre, mint amit te csinálsz, ami egyébként egy dicséret. Nekem ez a meglátásom. Ez az egy. De... Mondjuk az utóbbi időben már egy kicsit szolidabban tálalom a részvényvásárlási metódusom. Igen, néztem is, hogy azért az első videóithoz képest nagyon-nagyon konszolidálódott a tartalmad, és tényleg olyan nagyon könnyen fogyasztható lett az átlagember számára. És mert én nagyon szívesen megnézem tényleg a mély elemzéseidet, engem érdekel, de a legtöbb ember nem biztos, hogy erre feltétlenül vevő, ami akkor baj, hogyha az ember szeretné azt, hogy nagy legyen a nézőközönsége. De ez egyébként mindenre igaz, abszolút a zenei világban is ugyanez van, hogy elmehetsz komplexebb irányba, és akkor az anyukádon kívül nem nagyon biztos, hogy lesz más rajongód. Tehát ezt mérlegelni kell mindenképpen, igen. De hát a tartalomgyártásnak megvannak a maga kis rögös útjai vagy buktatói. Abszolút, de egyébként egy nagyon jó csatornát vezetsz. Most tényleg mindenféle. Jó, ezt majd kivágom. Ez nem lesz benne. Egyébként lezavartuk, nagyon komolyak vagyunk. Tehát ennyi volt a kérdéskör. Jesus. Nagyon rápörögtünk, nagyon lendületesen mentünk. Ugye 1 órás volt a teljes podcast stúdiónak a bérlése, úgymond, bár ez díjmentes, hogy ezt így a személyünkkel való megtöltése, és ráadásul még volt is egy kis technikai mellőre előtte, mielőtt elkezdtük volna, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy sikerült ezt abszolválnunk, és már továbbiakban is remélem, hogy a technika még mindig velünk lesz, és ezt sikerül majd kitenni YouTube-ra. Szurkolok a dolognak. De ha nem, akkor 3 magyar igazság. Így van, illetve a kis közönséget, vagy a hallgatókat megkérem, hogyha van podcast ötlet, téma, bármi, akkor azt jelezzék nagyon bátran hozzászólás formájába. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük szépen. Sziasztok. Ja, sziasztok.